Sziasztok srácok, itt vagyunk a Gamer csatornán, és ebben a videóban folytatni fogom a próbálj meg rollerre adni a trükköket második részét. Ugyebár megint kint, és hát menjünk. Csősző srácok, itt vagyunk a második részben. Nem értetek a kommentbe, de már szóltam pár haveromnak az iskolába, aki fel is van rám iratkozni, és nem rendszeresen, de néha nézni szokott engem. Annak szóltam, hogy ennek a videónak a komment szekciójában írják meg a trükköket. Azért ilyen a hangom, mert most van rajtam, és szorítsa a levegőt. Hogy írjanak majd a kommentben, hogy milyen trükköket csináljak meg. Hát akkor menjen is a videó. Hát először gondoltam a fékit, de nem hiszem, hogy be fogom menni. Ja, amúgy szombaton, nem, vasárnap csináltam az első részt, és most kedv van, mert hétfőn is akartam csinálni, csak már annyira fáradt voltam, hogy már nem akartam megcsinálni. Most pedig eljött az az idő, hogy most meg tudtam csinálni, mert most nincsen semmi dolgom. De majd menni kellene majd a bicikliért, mert a szerelőnél van, és nekem kell elmenni. Hát akkor a fékivel kezdjük. Jó, felmondja. Bunny hop, bunny hop. Van bunny hop. Ez kicsi volt. Ja, amúgy elfelejtettem mondani, hogyha megírják a komment szekcióba, hogy milyen trükköket csináljak, és ha nem megy be, akkor tudjátok, hát az előző videó is mondtam, hogy szivatásokat is írjatok oda, hogy miféle hülyeséget csinálják meg, és büntetés, hogyha nem tudom beadni azt a trükköt. Hát jöjjön egy KP, vagy fél KP. Aki nem tudná mi az, hogy így jössz, és akkor hát így megfordítod a kormányt. Hát, igen, és akkor ezt így megfordítod a kormányt, és így leérkezel. És így nem szabad elesni. Na. Jaj, most nem megy. Nem megy. Menjen az a, nem tudom most így mi a neve, hogy így jössz, így úgy jössz, és akkor ezt így elfordítod. Jössz, és akkor ezt így elfordítod. Úgy, így ezt csinálod. Elfordítod így oldalra. Talán vagy 90 fokba, majd másik oldalra, vagy így, hát amelyre oldal tetszik. Na. Nem ugortam fel. Mondjuk ez egy kicsi van. Csapom. Ja. Most. Ez egy nem is volt. Nézzétek el nekem, ha szar vagyok. Nagyon régen rollereztem. Na, szar vagyok. Na végre, gondolom bemenne, én úgy éreztem. Vasperivel megpróbálkozok. Azzal vagyok még nagy bajban, mert
azt nem nagyon tudom. Nem megy egyszerűen, ne? Lefagyott a kezem. Akkor igen, most így elkezd szakadni a hó. Amúgy, ha beírjátok, hogy Dani Gamer rollerezek, akkor a Dani csatornáján is megtaláljátok a rolleres videót, meg majd, ha beírjátok, hogy Scooter Guys, hát most én nem tudom, hogy Scooter Guys, akkor benne van Hero Dave, Dani, meg Gergő, őt nem tudom, neki szerintem van csatorna, nem tudom. Én csak Daninak tudom, hogy van csatornája, meg Hero Dave-nek. Na hát, ennyire gondoltam itt a rolleres videót. Ha tetszett, nyom erre egy lájkot, a nagy feliratkozás gombot nyom meg, hogy ne maradj le az újabb tartalmakról. Mellett azt a csengőt ne felejtsd el megnyomni, hogy tényleg nem maradj le az ilyen tartalmakról, meg a következő részekről. Úgyhogy hát, ennyi is lett volna a videó. Hát mondjuk, sziasztok! Na hát akkor ennyi is a videó.